Sziasztok! Én vagyok Smoker22, és velem van... Sziasztok, Mindenveli vagyok, és velem van. Sziasztok, Iska vagyok, és velem van. Sziasztok, Krisi vagyok. egy nyomi. Az... Na, Szerintem szálljunk le lóról, mert ha megyünk a spawnra, akkor ott nagy baj lesz. Várjál. Hát menjünk így. Hát most majd megöli már. én megöltem neki a Hát most már tök lóvókat. mindegy, menjünk már. Tudjátok, akkor egy kicsit hangosabban. Fefe megöli a lovamat! Bannod már ki! Megölt. Mindjárt. De úgy sincs senkinek ló, most nem kell ló, nem? Nem kell. Na, Vállaltod. akkor merre menjünk? Ja, azért ez a Saturncraft második rész bemutató. Igen. Ja, akkor ott hagytuk abba, hogy a telkemet akartuk bemutatni, ugye? Igen. Akkor tépézzetek. Várjatok. Na, vagyok. Na, gyerekek, itt a telkem, ugye milyen jó? Egy OP mindig tönkre rakja, biztos Winner Lali volt, tudom. Nézem milyen fal. Ja, az fullos, te hülye. Ez nem mondtam, azért együtt elvittem. Jó van. De csóró. Oké. Akkor én is. Ez egy ajándékot. Hát nem tudom. De veszem fel, amit tudod. Akkor már én is veszek, adjál már. Nem Jó, tudom. nekem is. Figyelj, de elfordult a kard. Na, hol van? Aha, fullos, meg anyát passzol. Itt van ez a fullos, te. Majd nekem is egy kódot. Nézd, az a fullos. Oda, ne, Fefe, azt adod a Lalina. Anyát passzol fullos. De ez nem az, Itt is te. a fullos. De ez nem az. De, Egyébként Smoker, téged alig hallunk. nézzed, Lali, itt van. Hagyjad. Nem jött hozzám. Ott van a kezedbe, te hülye. Nem az. Dehogy nem. Fogadunk. Fogadjunk. Nem, De te minek ütöd le? Úgyse tudod game modban. De te meg Krisi, ne üsd már le. Megmutassak a boltod a Smoker? Nekem már az is tök mindegy. Hát egy izé, Szegénynek. itt a boltom, nagyon menő. Mindig szét, Szét van baszva. Na nő. és a másik telkem kövessetek. Az is szintúgy, az meg Slimy Go. Ja, az a köcsög. Hál' Istennek ki lett bannolva. A másik Amikor meg tudtam telkem. ki lett bannolva, pergősítottam bazd. Na, ez meg a másik telkem. Hát, ez rendesen. Egyetek Hol? tortát. A maradékot nem kell betenni a hűtőbe? Nem kell. Édesanyád mire tanított bazd? Krisi, nem már. Hát de most már meg... De nem eszed, te De szét. éhes vagyok. De te szétrombolod. Bannolj már ki. Nincs járj már le. Éhes vagyok. Hát. Hát de te, Leszarom. te Már kiütöd, még nem a eszed. színát is megettem. Itt van egy finomabb, ez volt. Ne, azt hagyjad, Léci. Azt hagyjad már. Volt is vagyok. Kis marihónaját szívott a gyerek. Érzi? Akkor jelzőfé... azt nem. Most éhes lett egy kis jelzőfényre, figyeld. Mondom én. Már megettem még a színát. Akkor ennyi erővel obszidián tegyél. Kiálljon, vigyázz! Okát! Okát! Most maragd, az kell! Kaptam egy ajtót! Kaptam egy ajtót! Az itt túl lett csomva, amikor megöltelek. Anyád! Hoppá! Meg is haltam. Na, akkor most hova menjünk? Nem tudom, de Dominik az elment? Itt vagyok. Hát csak nem mozdult.
Már el is tudhatnám. Na, akkor hova menjünk? Hát, menjünk Hunger Games. Jó, Oké. szerintem is. Hát vannak benne. De azban nem lehet belépni. Kikkallozzák, aztán majd kettőnk. Kicsoda? Jött be. És akkor be tudunk jönni ezekre. De nem akarok mindenkit kikkelni. Hát akkor még várhatunk egy évet. Amúgy mióta megy a vidék? Jó. Milyen? Jó, Arnám. Mindjárt megnézem. Erre várhatunk. Akkor gyertek Izlandról. Az milyen? Hát gyere, azt nézd meg. Tegnap egy új frissítést tett be Plazma. Ez az itt.